azt, aki adatmányászik és keresés csoportjában. Én matematikusként végeztem a BM-n, úgyhogy ha nem vagyok eléggé informatikus, akkor előre elnézést kérek. Fő érdeklődési köröm az hálózatok vizsgálata, és kicsit ehhez kapcsolódik ez a blog elemzős projekt is. Amiről beszélni fogok, az egy vizualizációs eszköz blogokban felelhető időbeli trendek vizsgálatára. Az első dolog, ami felmerült ezzel kapcsolatban, hogy miért épp a blogokat választottuk. Egyrészt ez egy könnyen begyűjthető adat, jól lehet królolni. Másrészt a bloggerek nagyon gyorsan reagálnak a világ eseményeire, meg egymásra is reagálnak, tehát így nagyon érdekes dolgokat lehet megfigyelni ebben az adatban. Illetve ez jól felhasználható közvéleménykutatásokhoz is, döntés előkészítésre, vélemények feltárására, tehát ez tényleg egy nagyon sokoldalú adat, és ezért választottuk ezt. Az időbeli trendeknek mi két irányú megközelítését próbáltuk megjeleníteni. Az egyik, hogyha a user tudja, hogy milyen konkrét kifejezésekre kíváncsi, ebben a példában hát ott van a kis szövegmezőben láthatjátok, hogy beír a user fix szavakat, itt ilyen euro, forint, IMF és hasonló kifejezéseket, és ezeknek kíváncsi az idővel a gyakoriságára, tehát csak szógyakoriságok jelennek meg a grafikonokon. Ez volt az egyik megközelítés. A másik, ami az esemény detektáláshoz jobban kapcsolódik, az egy szófelhő tulajdonképpen, ami időben változik. A felhasználó megad egy témát, itt ezeken a screenshotokon, itt Schmidt-párra kapcsolatos posztokra szűrtük le, és az első szófelhő az egy ilyen 2012. január elejé állapotot mutat, amikor alkotmány aláírás, illetve újévi beszédből származó szavak, amik megfigyelhetők, és hogyha február környéki állapotot nézzük, akkor pedig már a plágiumügyel kapcsolatos kifejezések látszanak a szófelhő. Tehát itt az volt igazából a cél, hogy a user definiál egy témát, és mi pedig megpróbáljuk a fontos kifejezéseket megkeresni egy adott időszakban ezen a témán belül. Azt érdemes még arra szeretnénk kitérni, hogy mit értünk fontos szavakban. Hát intuitívan azt gondoltuk, hogy egy szó egy adott időszakban akkor fontos, hogyha relatíve saját előfordulásához képest gyakran jelent meg ebben az időszakban, tehát az adott időszak gyakoriságát hosszuk el az összes megjelenéssel. Ezzel az volt a gond, hogy a ritka szavak nagyon felsúlyozottak, úgyhogy egy kis korrekcióra volt szükség, és ezzel a viszonylag egyszerű képlettel egyébként nagyon jó eredményeket értünk el. Tehát csak annyit csináltunk, hogy beszoroztuk ezt a hányadost még az összgyakori, a szó össz előfordulásának logaritmusával, ezzel igazából lesúlyozódtak a ritka szavak. Szerver néhány architektúrát alkalmaztunk itt is. A szervert Jávában írtunk, REST-en keresztül lehetett megszólítani. A szerver feladata volt, hogy egyrészt tárolja az adatot, kiszámolja az gyakoriságokat, kiszámolja ezeket a fontosságokat, visszaadja a legfontosabb szavakat, tehát a top listát. Ami nagyon fontos volt, hogy mindez interaktívan működjön, tehát nagyon gyorsan kellett válaszolnia. Ennek érdekében mi a teljes adatot betöltöttük a memóriába, ez egy ilyen 4-6 gigabájt volt, ami nagyon kritikus volt, hogy jó indexelést használjunk, tehát tényleg a szógyakoriságok lekérdezése nagyon gyorsan menjen. Ezt úgy oldottuk meg, hogy az időpontokra és a szavakra egyszerre építettünk indexet, és itt nagyon gyorsan le tudtunk bármit kérdezni. A kliens, ez egy webes felület, JavaScript-ben íródott, és Google Chat komponenseket használtunk fel, illetve egyben is használtunk ilyen Google Chat-os alkalmazásokat. Ezeket főleg az idősorok megjelenítéséhez. A szófelhőt az open source módot használtunk, és ezt testre szabtuk, hogy a mi
céljainknak megfeleljen, illetve megfelelőségek is használtunk. Amíg van egy... Köszönöm a figyelmet! Viszont elég nehéz, tehát nem lehet konfigurálni. Ez volt a tanulság, hogy vagy nagyon szépet választunk, vagy húzzunk vele, de kevésbé lesz esztétikus. Ja. És az adatokat, azokat hogyan kérdeztétek le a blogokról, illetve honnan dolgoztatok? Ja, a blog.hu-nak a, azt hiszem, a teljes historiát töltöttük le. Igazából a letöltésben én annyira nem vettem részt, de egy szkriptet letöltögettük. Nem volt benne semmi extra. És akkor lehet keresni az egészen, ugye Google a utolsó állapot megmondja belőleim, akkor mondják, hogy kiírja a fáradni a véleményemet. Lokoloknak, tehát időben visszafelé. Tehát ami mondjuk egy évvel ezelőtt történt, és mit várom, mint lokoloknak. Igen, de nem tésnéltem, mi a kérdés. Ha jól érte azt, hogy Google archívumokat is néztek, nem? Tehát a blog.hu-nak az archívumai, tehát gondolom, hogy időben vissza. Mi posztokat töltöttünk le, és akkor a posztok, tehát mi csak ezeken a posztokon dolgoztunk. Igazából ez még csak egy ilyen első lépés egy projektnek, szerettük volna még a, tehát magával a blog hálózatban a linkekkel is foglalkozni. Illetve itt az volt a lényeg, hogy egy ilyen vizualizációs eszköz legyen, ami megjelenítsük azt, amit Egyelőre azzal még nem nagyon foglalkoztunk, tehát ez egy, elkezdtük ezt nyáron, aztán egy kicsit most leállt, mert hogy nincsen befektető, de tehát én azzal szeretnék foglalkozni, mert én a hálózatok érdekelnek jobban. Hát vizualizálni szerintem úgy nincs értelme, hogy egy kis gráfokat felrajzolunk, és akkor az életet valahogy színeltetjük. Nem igazán tudom. Szerintem a témák terjedését lehet jól vizualizálni, tehát nem feltétlenül a gráfot konkrétan. De ez egy ilyen érdekes kutatási téma szerintem. Ez nem egy ilyen fél percben megválaszolható kérdés szerintem. Még azt akartam megkérdezni, hogy szót öveztetek, vagy pedig a ragozott szavakat külön-külön vettétek? Ezek, amiket itt láttatok, screenshotok, azok szerintem még egy szótövezetlen adat. Igen. Volt. Mert ugye ez egy ilyen gyorsan összerakott projekt volt, de tervbe volt véve, hogy az arra nagyon szükség lenne, mert pont amiatt jöttek elő azok a problémák, hogy ugye nagyon ritka szavak, azok tipikusan ilyen tárgyakkal ellátott szavak lettek, ilyesmi. De igen, ez egy rálás probléma volt. Ki lehet ezt próbálni most valahol, és hogy rájöttetek-e a valami érdekes azon túl, és mit vállalni a Most. Most éppen ez nem elérhető, mert volt egy ilyen nagy költöztetés, hogy az eszközparkunk így átalakult kicsit, és akkor azóta még nem tettük fel újra. De azért terve van véve, hogy majd előbb-utóbb legyen egy elérhető demo. És igazándiból azért nem annyira jöttünk rá még érdekes összefüggésekkel túl, mert hogy például a szótövezés az egy olyan dolog lenne, amit meg kéne lehetett csinálni, mert most egyelőre eléggé zajos maga az adat. A Hunspell meg tudja csinálni, nem kell lefejleszteni. Igen, ezt tudjuk csak. Nekik kéne ennyi lefutatni.